Mai délutántól, konferenciától mit várunk a hatóságoktól és a kormánytól? A mai délután a kormánytól és hatóságtól azt várjuk el, hogy tegyék választhatóvá a gyermekkori oltásokat. Ennek pedig az a indoka, hogy a jelenlegi gyermekoltási rend az semmilyen Európai Uniós egyezménye, illetve eljárási renddel nem egyezik. A másik ilyen probléma, hogy ezekkel kapcsolatosan Magyarországon a jogszabályok és egyéb tekintetében nincsen olyan szabály, ami azt kötelezné, hogy az ország az Európai Uniós kartával szembe menve egy önkényes, egyedi, eljárási rendbe oltásokat, kényszerítsen, mert a kényszerítés az alkotmányossági szempontból szerintünk aggályos. Tehát az a véleményünk, hogy a kormány elő vagy utóbb tegye meg azt, hogy vizsgálja felül az oltási rendet, vizsgálja felül szakmailag és jogilag ezt az eljárási rendjüket, szüntessék meg a oltásszkeptikus családokkal szembeni jogi eljárásokat, és lehetőség szerint tegyék választhatóvá gyerekkori oltásokat úgy, ahogy ez az Európai Uniós tagállamok több mint kétharmadában is van.